Mit bánom én, hogy az unokatesó ma éjjel is megszívja a kékerest? Na nézd, csak ki van itt a beszélő szivattyú. Fitma, de mit csinálsz itt? Semmit, állunk Csöndes Bobbal és az unokatesójával. Unokatesód? Ja, ő se ruszkiból Nem jött. áll. De. És onnan honnan? Faszom se tudja, mi vagyok én, az önéletrajzírója. Olaf, hol laktál Oroszországban? Moszkva. Csak oroszul beszél? Nem, tud angolul is, de annyira még nem, mint mi tudunk. Itt marad nálunk? Nem, még a héten elköltözik innen, metál énekes akar lenni. Nem áll. Frankon, Olaf, metál! Kibaszott metál a feje. Olaf, lány szép? Lány szép. Nem értem, bazd meg. Miért? Mit mondod? Mit tudom én, de eredeti egy hapsi. Tényleg metált akar játszani? Ja, volt egy bandája Moszkvában. Az volt a nevük, hogy bazd meg a Yankee Farmer gatyádat. Nem valami metál név. Hallanád énekelni? Olaf, berserker! Nyomjad, haver, berserker! Oroszul vagy angolul énekel? Angolul, löked, berserker! Sixis lánynak, na! Ne. Ó, mindjárt meglátod, anyja jó! Szerelmem olyan vad, mint egy berserker. Szeretnéd, ha megbaszna egy berserker? Ó, ez kibaszott jó haver! Azt mondta, hogy megbaszná? Szerelmem, mint örültény a berserker. Jár a faszom a szádba, berserker. Ez gyönyörű haver.